Sziasztok, Baranyi Zsolt vagyok, a Sárga Nyelvi Központ vezetője. Boldog új évet kívánok mindenkinek! Szeretettel üdvözöllek itt a 2015-ös év kezdetén. Bízom benne, hogy nagyon sok hasznos dolgot megfogadtál erre az évre vonatkozóan, és bízom abban, hogy ezek között szerepel az, hogy valamilyen idegen nyelvet jobban el tudjál sajátítani, jobban tudjál beszélni. Ha gondolod, hogy ebben az évben ezt megvalósítod, akkor ebben természetesen tudunk neked segíteni. Hoztam neked ajándékot, illetve nektek egy szűk körnek ajándékot is, nem sokára majd beszélek erről. Most arról szeretnék beszélni, hogy ha esetleg nem ismernél minket, hogy milyen módon tudunk nyelvet speciálisan tanítani, miért érdemes nálunk a mi segítségünkkel nyelvet tanulni. Nos, mi nem hagyományos módon tanítunk, ez azt jelenti, hogy a hagyományosnál sokkal gyorsabban, a kiscsoportos képzéshez képest 10-szer gyorsabban, a magántanári képzéshez képest pedig körülbelül 5-ször gyorsabban tudunk neked nyelvtudást adni. Ami a legfontosabb, hogy szemben az eddig megszokott módszerekkel, alternatív, illetve hagyományos módszerekkel mi garanciát, nagyon fontos, hogy garanciát tudunk nyújtani arra, hogy valóban elérd az adott nyelvi szintet. Mit jelent ez a nyelvi szint? Hogyha például nullából, nulla szintről, tehát nem tudsz semmit, még mondjuk angolul vagy 10 európai nyelven tanítunk egyébként, tehát nem tudsz semmit az adott nyelvből, akkor a kiscsoportos 6-700 óra tanuláshoz képest, amelyben benne foglaltatik az otthoni tanulás, házi feladatírás, magolás, ehhez képest mi összesen 70 óra, körülbelül 70 óra alatt tudunk téged eljuttatni erre a szintre. Tehát mondjuk a nullából kiindulva az alapszintre, tehát a társalgási szintre, hogyha társalgási szinten beszélsz egy nyelvet, akkor a középszintre tudunk téged eljutatni. Hogyha középszinten beszélsz, akkor a felső foknak megfelelő nyelvtudást tudod megkapni, ez a C1-es tudás, de természetesen, hogyha nem pont alapszinten, nem pont nulla szinten, nem pont középszinten vagy, tudunk hozzád igazodni, tehát a te szintedről tudunk indulni. Ez annak köszönhető, vagy úgy lehetséges, hogy mi csak is egyéni tanfolyamokat tartunk, tehát semmifajta csoport nincsen, mi egyéni fejlesztéssel foglalkozunk. Hogy lehetséges az, hogy ilyen gyorsan lehet nálunk tanulni, illetve hogy nem kell házi feladatot és nem kell házi feladatokat írni, illetve magolás sem szükséges. Ez úgy lehetséges, hogy valamilyen speciális, relaxált állapotban, alfában, illetve tétában tudjuk beültetni a fejedbe a tudást. Ez a tudás ezt követően egy más típusú foglalkozás keretében aktivizálódik, előhívásra kerül, gyakoroljuk itt veled ezen a bizonyos tanári órán, és innentől fogva tulajdonképpen, mint egy varázsütésre, azonnal használatba is tudod helyezni a nyelvet, tehát képes vagy megérteni, amit neked mondanak, illetve természetesen el tudod mondani mindazt, amit szeretnél azon a nyelvi szinten, ahol éppen vagy. Mondtam ugye, hogy hoztam neked, illetve nektek ajándékot. Mit jelent ez? Ez azt jelenti, hogy ezt a videót, amit te most itt látsz, 2015. január 2-án készült, tehát 2-ától fogva látható. Ezt a videót egy nem olyan szűk, de egy bizonyos körnek küldtük el, és ebben a körben vagy te is megtalálható, akiknek ezt elküldtük. Akik ezt a videót látják, csak az ő számukra érvényes az az ajándék, amit most neked én elmondok. És ez a következő, miután ugye kezdtük azzal, hogy talán újévi fogadalomból döntötted el, hogy ebben az évben 365 napon belül megtanulsz angolul, vagy németül, olaszul, spanyolul, stb. Tehát 10 európai nyelv valamelyikén. Ilyen módon ugye ez az év is, mint a legtöbb év, 365 napot tartalmaz. Mi ehhez kötöttünk egy bizonyos fajta kedvezményt, ez pedig azt jelenti, hogy a kétszintes tanfolyamaink árából 36.500 forint engedményt, illetve kedvezményt biztosítunk. Ehhez nem kell más tenned, mint azt mondanod vagy írnod, hogyha a kapcsolatot velünk fölveszed, hogy Bujék Sárga 2015. Egy pillanatig megállnék, hogy mit jelent az, hogy sárga. A sárga azt jelenti, ez egy mozaik szó, azt jelenti, hogy sebesség, eredmény és garancia. Ugye mindezekről beszéltem az imént. Nagyon fontos, hogy ez a kedvezmény 2015. január 15-ig való beiratkozás esetén
vehető igénybe. Ez az időpont pedig akkor tartható, hogyha körülbelül január 10-ig jelentkezel hozzánk, mert ugye van itt a beiratkozásnak egy feltétele, illetve a garancia felmérésünk az egy feltétel annak, hogy valóban a te számodra tudjuk vállalni a tanfolyamot, illetve tudjuk magát a garanciát vállalni. Tehát, hogyha úgy döntesz, hogy ebben az évben valamilyen idegen nyelvet elsajátítasz, és erre minket szeretnél megkérni, akkor mi ezt teljesítjük, amennyiben a garancia nálad is vállalható, úgyhogy nem kell más tenned, mint megkeresed a honlapunkat, seerga.hu, ezen a honlapon tájékozódsz, és hogyha tetszik az, amit látsz, akkor a honlapon található módon visszahívást kérsz tőlünk, vagy esetleg azon a telefonszámon telefonálsz, felveszed velünk a kapcsolatot, ami az oldalunkon van. Ennyit hoztam most nektek, örülök, hogy meghallgattál, még egyszer boldog évet kívánok, és hogyha kívánsz nyelvet jobban tudni, akkor jelentkezzél hozzánk, várunk szeretettel. Sziasztok!